Itt az idő, hogy képregényekről beszélgessünk, és nem csak azért, mert a képregény tudománya intézményesül, hanem azért is, mert a gyerek- és ifjúsági irodalom egy nagy részét teszik ki ezek a fajta könyvek, füzetek. Amiről most itt szó lesz, ez mind a kettő klasszikus azért most már. Az egyik a Kázmér és Huba, aminek 11 kötete jelent meg, és a másik pedig az Asterix sorozat, ami 24 igazából a klasszikus Goscinny Uderzo páros által készített. Szóval nekem ez a kettő, amíg hát az Asterixen kb. Fölnőttem, pedig úgy kezdtem el olvasni, nem értettem el egy szót sem, mert nekem németül volt meg. És hát így is az, hogy egy olyan plusz ilyen olvasási élmény volt a képeket nézegetni, ami egyébként az európai embernek mindenképpen érdekes tapasztalat. Tehát, hogy ugye mondjuk a távol-keletiek, ahol szintén van egy erős képregénykultúra, ugye az a például, meg az ő írásuk is képírás, mi meg hangokat írunk. Tehát ezért nekünk az, hogy a képregény egy picit megadja ezt a képírás élményt, hogy úgy olvasom a képeket, mintha a szöveg lenne. Az Istenek otthona című részt elolvasva olyan játékokat találtam, amikor ugye a két kor teljesen összecsúszik, és olyan anakronizmusok történnek, amelyek hát nyilvánvalóak, tehát egészen biztos, hogy a lakóparkszerű építkezés az nem a római kornak volt a sajátja, de ráismerünk a saját valóságunkra. Viszont ahogy megvalósítják, az ugye kifejezetten passzol a korba. Ugye itt láthatunk egy márványkőbe vésett hirdetést, egy lakópark hirdetést, annak minden csínyával, bínyával, ahogy ezt a mai korból ismerjük. Nagyon lenyűgöző, hogy van egy alaphelyzet, miszerint ezek a gallok legyőzhetetlenek, mivel van egy varázsitaluk. Na most ezt 24 fejezeten, vagy 24 részen végigvinni ezt az alaphelyzetet, hogy ők tényleg legyőzhetetlenek, és tényleg végig legyőzhetetlenek lesznek, tehát hogy ebben nincsen változás. Van egy ember, úgy hívják, hogy Destructivus, aki egyszerűen olyan személyiség, hogy ha valahol ott van, nem is kell mondania semmit, már is összevész az egész társaság. Tehát azonnal veszekedés lesz, és ordítoznak egymással. Pedig ő egyszerűen csak van. Tehát azt hiszem, hogy ez... Néma rezonőr. Hát ő egyszerűen csak ott van, és egyébként ez tényleg, hogy vannak olyan kisugárzású személyiségek, hogy mindenkiben fölmegy a pumpa, és még egyszer, közben nem kell csinálnia semmit. És az, hogy a teljesen ideálisnak tűnő helyzet, hiszen legyőztetlenek a gallok, egy ilyen ember megjelenésétől, amikor mindenütt széthúzást okoz és veszekedést, hogy milyen helyzetbe jutnak, és akkor hát elmondom, ami a vége. Ez az Obelix nevű főszereplő mindig azt mondja, hogy dilisek ezek a rómaiak. És ennek a végén meg eljut addig, hogy igazából az emberek dilisek. Tehát, és végül igaza van. Tehát, hogy rádöbben arra, hogy egyébként nem is túl okos, hogy hát az emberek azok, a dilisek az emberek. És hogy ez, hogyha belegondolunk, ez egy tehát ugyanezt csináljuk. Tehát, hogy van valami, ami miatt fölhúzzuk magunkat, most ez mindegy, hogy ember vagy nem, vagy más. És a gyerekek is könnyen fölhúzzák magukat, tele vannak indulatokkal. Egymásnak esünk, és előbudjannak olyan feszültségek, amiket egyébként nem mondunk ki. Tehát, ugye szerintem az a kérdés, hogy ezekre a összecsapásokra szükség van-e, vagy nincs. Hát tehát, itt jó nagybetűkkel, óriási. Igen, egyre nagyobb betűk, és hát egyre zöldebb háttérrel ordítoznak egymásra, ugye, ami a haragnak a színe. Igen. Az Asterixben egyébként nagyon komoly klasszikus műveltség van, tehát Horáciust idéznek, Ovidiust idéznek, Vergiliust, rengeteg, hát a franciaországi helynevek azok általában a római változatban latin nevükön szerepelnek, tehát az anakronizmus mellett, ami nagyon sok benne, amellett persze óhatatlanul is nagyon komoly klasszikus műveltség bújik meg ebben a sorozatban szintén.